Business menü Bombera Krisztinával, a Menedzser Szövetség és a Volkswagen támogatásával a Dining Guide által ajánlott éttermekben. Bolyár Gábort évtizedek óta ismerem, távolról, közszereplőként. Ő a Graphisoft szoftverfejlesztő cég alapítója. Ő hozta létre a Graphisoft Parkot, az AIT-t, az Aquincumi Technológiai Intézetet. És most, tavaly, 2018-ban egy gálán ismertem meg a Menedzser Szövetség évmenedzsere díját adó gáláján, ahol ő nyerte az életműdíjat. Én voltam a műsorvezető. Most adódott lehetőségem személyesen megismerni. És most elvihetem ebédelni. Amikor elkezdtük a bizniszmenüt, adta magát természetesen, hogy ő legyen az első vendégem. A Rosenstein étterembe megyünk, Gábor kedvenc éttermébe. És sokan tisztelettel. Rosenstein úr, de örülök, hogy láttam. Jó napot nálunk, és jó étvágyat. Nagyon szépen köszönjük. Nagyon-nagyon megtiszteltetés, hogy személyesen mondhatom. Én örülök, hogy köszönöm szépen. Elszolgáltam egy én meg annak örülök, hogy hagyományos ribacombunkat. Hát ezt mind nem bírom megenni, de azért lehet belőle csipegetni. Köszönöm szépen. A hagyományok, az ragaszkodunk mi is, de ön a vendégünk azért megvannak a kedvencek. Igen, köszönöm szépen. Nagyon jó. Jó étvágyat kívánok. Köszönjük szépen. Még a Graphisofttal kapcsolatban miért adtad el? Hát mert abban már megint nem voltam jó, hogy csendes tulajdonos legyek. Tehát amikor egy vezetőt vettem föl, akit kellett hagyni dolgozni, és kellett tőle tudni számon kérni, és ez már egy másik műfaj, akkor az ember befektetővé válik már. És én annak nem voltam jó. Én azt tudtam jól csinálni, amit én csináltam, amit én tényleg én vezettem. Amikor már nem én vezettem a céget, akkor csendes befektetőként már nem éreztem jól magam. Az előbb nem válaszoltál még arra a kérdésemre, hogy a szoftveriparban még a nagy sztárok, a nagy magyar szívű sztárok is a központot kint tartják. Igen. Más. Hát nagyon nagy nyomás volt a Graphisoftnál is, hogy kivigyük a központot. Hát ennek ellenálltam. Miért? Amit az előbb elmondtam. Hát ez az ország az enyém. Nekem ez a cég úgy nőtt a szívemhez, hogy magyar cégként. És amire a legbüszkébb vagyok, hogy én most már 17 éve nem én vezetem a céget, és 12 éve nem is az enyém. De aki átvette és ma vezeti, az ezt az érzést osztja, és magyar cégként akarja vezetni. És nagyon-nagyon régen kapacitálta a német tulajdonos, hogy költözön át Münchenbe, és onnan vezesse az egész cégcsoportot. A vége az lett, hogy itt marad Budapesten, és innen vezeti az egész cégcsoportot. Ugyanakkor, ha valami párhuzamos abban a magángazdaságban, amivel te nem értesz egyet, azzal a gazdaságfejlesztéssel, amit az Unió tesz Magyarországgal, az pont az, hogy mint egy természetes erőforrás az olajországoknak, az olaj, úgy folyik ide be az uniós forrás, és sokat árt. Ami egészségtelenné teszi a gazdaságot. Igen, sokat árt, mert torzítja a piacot. Az uniós forrásoknak oktatásban lenne a helye elsősorban, oktatásban, egészségügyben. A cégeknek nem abból kell élni. A cégeknek nem az államból kell élni, az államnak kell a cégekből élni. A cégek az államtól szolgáltatást várjanak el. Olyan kereteket, ahol boldogulni tudnak, ahol a verseny tisztességes. És ezzel nem azt mondom, hogy kis állam kell, ez nagyon-nagyon erős állam kell. A verseny tisztességesé tétele, a szabályok megalkotása és azoknak a betartatása nagyon nagy feladat. Ehhez nagyon erős állam kell. Csak nem játékosként a piacon. Az milyen fontos volt, hogy ezt elmondtad, hogy van szükség az államba fektetni, mert erős államra szükség van, csak az kölcsön az oktatásra és az egészségügyére. És a verseny szabályozására. És a verseny szabályozására, így van. És a monopóliumoknak a kordában tartására. És ma ez nagyon nehéz. Ma, amikor az iparág, teljes óriási iparágak vannak, amik határokon túl működnek, megfogható, hogy melyik országban működik. Hát hol működik a Google? Hát nem Amerikában működik, mindenütt működik. Ezeknek a cégeknek a szabályzása és az adóztatása nem megy nemzeti keretek között. Ez egyértelműen transznacionális keretek lennének. Ezt látod a jövő járható útjának, ilyen posztkapitalista kapitalizmusnak? A globális problémák megoldását transznacionalista eszközökkel? Hát az ENSZ is már úgy alakult, hogy valamiféle globális kormányzás legyen. Ennek egyre erősebbnek kell lenni. A nemzetek csak
ilyen keretek között tudnak megélni. Nem elsorvasztani kell a nemzeteket, hanem olyan kereteket biztosítani számukra, amiben a globális kihívásoknak meg tudnak felelni. Jaj, ez nagyon finom. Nem szabad minden nap ilyet ebédelni, ugye? Nem. Sportolsz? Van időd vigyázni magadra? A feleségem nagyon vigyáz erre, hogy legyen sport is az életünkben. Mint hogy orvos? Mint hogy orvos, diabetológus orvos. Először is ezt nem engedné megenni. Másodszor pedig hetente 2-szer van nálunk otthon torna, tornatanárnővel és barátokkal. Tehát egy ilyen baráti tornapartit tartunk minden héten 2-szer. Átjönnek barátok, és nálatok van Ez most már 98 óta így megy. Heti 2-szer? Heti 2-szer. Hát kivéve nem vagyunk itthon. 98 óta, amikor a házat építettük, amiben most is lakunk, akkor ott készült egy tornaterem is ezzel a céllal. Arról is azt mondják sokan, hogy olyan döntésed volt, amiben az ég adta világon senki nem értett veled egyet. A saját tőkédből egy magánintézményt létrehozni, hogy az sikeres legyen, az nem tűnik egy reális opciónak akkor Magyarországon, amikor te ezt megcsináltad. Mondták sokan. Mi szólt mellette? Hát én nagyon régen éreztem, hogy az oktatásban óriási lehetőség van. Tehát Lehetőségnek is érezted, vagy csak missziónak, kötelességnek, feladatnak, a kettő valahogy, CSR-nak? nem kötelesség, nem lehetőség. Aha. Lehetőség és hát több ilyen moment. Először is tudtam, hogy nekem előbb-utóbb azért ezt a céget el kell adnom, és valami olyat kell csinálnom. Na most ilyenkor, ha visszavonul valaki, a sikeres vállalkozó visszavonul az első céget eladja, akkor általában csinál még egyet, csinál egy újat. Tehát érzi, hogy nulláról növelni valamit, azt ő jobban tud, mint egy nagy céget menedzselni, úgyhogy akkor csinál egy újat, ezeket hívják sorozatvállalkozónak, aki egyre újabbakat csinál. Nem ezt választottam, Azért nem ezt választottam, mert tudtam, hogy még egyszer ilyen szerencsém nem lesz, mint a Graphisofttal volt. Miért nevezett szerencsének? Azért, mert a szerencse az arról szól, hogy jó helyen lenni jó időben. Mi jó helyen voltunk jó időben, és ez még egyszer nem jön össze. Kutya nem mondta volna, hogy jó helyen voltatok jó időben. Jó helyen voltunk jó időben. Mert Magyarországon akkor indult az, hogy lehetett magánvállalkozást alapítani, és ez nagyon-nagyon vonzó volt. Ma már sokkal nehezebb megszerezni a fiatal tehetségeket, mint akkor volt. Mert akkor indult az, hogy lehet magánvállalkozni, az olyan vonzerő volt, hogy nem igaz. Ma már nem ilyen könnyű. És a másik pedig, hogy jó időben, és tehát ez volt, hogy jó helyen, jó időben, de az is, hogy akkor indult a személyi számítógépek forradalma. Tehát az, hogy átvették a szerepet a nagy számítógépektől, és az a tudás, ami nekünk kényszerből volt, hogy kell kisgépen nagy dolgokat csinálni, az jókor jött. Ez nem volt valamiféle borzasztó, hogy is mondjam, látnoki előrelátás, szerencse volt. És ez a szerencse még egyszer nem jön össze. Úgyhogy azt mondtam, hogy meg különben is nem vagyok már éhes, tehát nem akarok most ennél még sikeresebb céget csinálni. Most tegyük föl, hogy sikerül. És akkor mi van? Hát egyszer már sikerült neki, persze, és sikerül másodszor is. Vagy ha nem sikerül, hát most miért ugrál? Nem volt neki elég egyszer. Szóval nem tudok belőle jól kijönni. Ezért nem csináltam. Ezért nem. Úgyhogy arra gondoltam, hogy sokkal hasznosabb, hogyha a következő generációval megosztom, amit tanultam, és ez az oktatás. Azon kívül az oktatásban óriási lehetőséget is látok. Akár így is fogalmazhatnánk, hogy üzleti lehetőséget. Jó, akkor üzlet persze, hogy nincs. De be akartam bizonyítani, hogy az oktatásban üzlet is van. És érdemes a magántőkének is ebbe az irányba menni. Persze, hogy a Klinkumi Technológiai Intézet az akkora üzlet soha nem tud lenni, mint a Graphisoft volt. Hát itt most a csúcson be fog jönni mondjuk 2-3 millió euró évente, a Graphisoft meg már 100 millió eurónál tart. Tehát mondom, nem az a nagyságrend. De hogy ebben van profit, ha ez sikerül bebizonyítani, akkor talán másokat is tudok ösztönözni, és tudok, mert sokan fektetnek be. Sok magántőke megy az oktatásba. És az oktatásban óriási érték van. Hát ezt a századot úgy hívják, hogy tudásalapú gazdaság, tudásalapú társadalom, akkor a tudás létrehozásában óriási értékteremtésnek kell lenni, amit valahol a piac meg is fizet, mert tényleg nagy az érték. És hát erre született ez a vállalkozás, és nagyon örülök, hogy egyre több mindenkivel találkozom, aki ebben üzletet lát és iskolákat alapít. Most például a Graphisoftban most jön a Real School nevű iskola, ami a zöldről szól egyébként, hogy zöld szellemben nevelni a gyerekeket óvodáskortól. Ez a Bali szigetén alapított Green Schoolnak a mintájára létre a Barát Barna barátom csinálja, és oda jön a Graphisoft Parkba velem. Most voltam abban az iskolában, igen? Balin, igen? a Green Schoolban, és mondták nekem, hogy Hungary, most készül építeni ott. Igen.
egy barátunk. Nem tudtam, hogy nálad hát lesz. Igen. A Prezi alapító, a Halácsik Péter is csinált egy iskolát, sokan csinálnak iskolát, és ez jó. Erről, amit most mondtál, az jutott eszembe, hogy hogyan lehet olyan környezetben, amely másfajta gondolkodást ösztönöz, támogat, vagy tűr, azt a fajta gondolkodást kritikus tömeggé növeszteni, amit te képviselsz. Ezt én nem tudom. Nem tudom. Nekem elég az, hogy én így gondolkozhatok, és ezt elmondhatom. És hányan kérdezik tőled, hogy nem akarsz-e politikus lenni? Az sokan. Erre azt szoktam mondani, megint egy barátom hasonlatát használnám, hogy attól, hogy tudom, hogy egy halászlé jó, mint például itt a Rosensteinben, akkor nem biztos, hogy meg is tudnál főzni. Ezt egyszer a rádióban hallottam Róna Pétertől. Azt tesz jóvá, hogyha a vevő igényes. Hogyha a vevő nem igényes, akkor hiába igényes a gyártó, a termék soha nem lesz jó. Na most én úgy gondolom én is, hogy a politika is egy termék, és a politika akkor lesz minőségi, ha annak a vevője, azaz mi választók igényesek vagyunk. Én az igényes vevő szeretnék lenni a politikában, és nem az igényes gyártó. Annyira messze mentünk, hogy hadd hozzalak vissza a családhoz, mert arról még nem beszéltünk. Amikor díjakat kapsz, akkor azért kapod, hogy a közösség számára azt az inspiratív életutat meg tudják egy spotlight-tal mutatni, amiből mások tanulhatnak, vagy esetleg ihletet meríthetnek. Az egyik ilyen utolsó díjad az 2018-ban a Menedzser Szövetség életműdíja volt, amivel kapcsolatban Beck György nagyon szórakoztató laudációt csinált a színpadra lépés előtt, viszont ami jobban érdekel annál, hogy milyen díjakkal, hogyan inspirálsz nagy közösséget, az az, hogy hogyan nevelsz gyereket. Hát ez feleségem érdeme. Sajnos, hogyha kérdezted, az előzetes kérdések között volt valami olyan, hogy mit csinálnék ma másképp, és azon gondolkoztam, hogy nehéz ilyet találnom, amit másképp csinálnék, de most erre rávezettel, hogy egy valamit igen. A gyerekeimre több időt kellett volna fordítani. Tehát a gyerekeim akkor voltak a legfogékonyabb korban, amikor a Graphisoft legjobban ment, és akkor a Graphisoft teljesen elfoglalt. És bizony nem tudtam velük annyit lenni, amennyit szerettem, amennyit kellett volna, vagy amit jó lett volna, úgyhogy az életemből ez kimaradt. Milyen szülő voltál? Olyan, aki mond is példát, magas elvárásokat támaszt a gyerekeivel szemben, vagy csak mutatja a példát? Nem, az elvárásokat azt hiszem érezték, de hát mondjuk ahhoz velük is kellett volna lennem sokkal többet, hogy az átmenjen. Kétféleképpen látom, hogy azért az én elvárásaim hatottak rájuk. A fiam be akarja bizonyítani, hogy van olyan terület, ahol ő jobb tud lenni, és ő tudós lett, és ott tud jobb lenni, tényleg. A lányom pedig ezt látom, hogy figyeli, hogy elégedett vagyok-e azzal, amit csinál. De hát azért igazán a nevelés az a feleségemre maradt. Tehát azért át belőlük, a családból azért a családot ő tartotta. És mielőtt bárki azt gondolná, hogy a feleséged egy tisztes háztartásbeli volt egész életében, erről szó sincs. Erről szó sincs, diabetológus orvos, és most ő is 70 éves, és ő se tudja abba hagyni a munkát. Elvileg január 1-től visszavonult, hogy többet tudjon lenni az unokákkal, mert az unokákat se szeretné kihagyni. De azért ma is dolgozik, ha jól tudom. Tehát ilyen önkéntes munkára bejár ma is, ha itthon vagyunk. Eljött az a pont az életetekben, már jó sok évtizeddel ezelőtt, amikor megtehette volna, hogy eldob stetoszkópot, tollat, és Persze. azt mondja, hogy nincs szükség a munkám ellenértékére, és nem tettem meg. Hát persze, hogy nem, de hát ez egy orvosnál így van. Egy orvosoknál azért ez többségüknél lesz hivatás. Sokan gondolták volna, hogy a gyerekeid viszik tovább a boltot. Igen, ezt sokan gondolták volna. Volt is egy olasz partnerünk, aki ezt nem értette, hogy miért nem a lányom viszi tovább. Én apámra hallgattam, aki egy nagyon jó nevű fotoriporter volt, és azt mondta, hogy fiam, bármit csinálhatsz, csak fotoriporter ne legyél. Pedig szerettem fényképezni én is. De azért, mert nagyon hálátlan dolog lesz, mert vagy jobban fogod csinálni, mint én, amire nem sok szansz van, akkor azt fogják mondani, hogy hát neki könnyű volt, mert anya tejjel szívta magába, vagy apa, nem mindegy.
vagy nem fogod annyira jól csinálni, de egész jól csinálod, de azt mondják, hogy messze esett az alma a fájától. Tehát, hogy semmiképpen hozzá fognak hasonlítani, és ebből nyertesen nem tudsz kijönni. Nézd meg, mondta nagyon szerényen, Karinti Ferenc nagyon jó író. Csak hát mindenki az apjához hasonlítja, ez a pehje. Tehát sokkal jobban jársz, hogyha valami olyan területen boldogulsz, amihez nem fognak hozzám hasonlítani. Na most ezt egy kicsit átfogalmazva adtam át a gyerekeimnek, hogy nem veszem el tőlük azt az örömet, hogy amit megteremtenek az életben, azt maguk teremtették meg, és nem készen kapták. Mit tartasz a legnagyobb veszélynek a világban? És az a kihívás, ami előtt az emberiség áll, az óriási. Az informatikai forradalomnak a hatása sokkal messzebb nyúlik, mint amennyire mi ezt sejtjük. Itt nem arról van szó, hogy emberi tevékenységet automatizálunk. Én nem is a mesterséges intelligenciát érzem a legnagyobb veszélynek, mert az is emberi tevékenységet automatizál. Jó, eddig az izomtevékenységet, most az agyi tevékenységet is lehet automatizálni nagyon nagy részben. De ennél sokkal nagyobb dologról van szó. Én ezt két korábbi informatikai forradalomhoz szeretném hasonlítani, a beszéd felfedezéséhez 40 000 évvel ezelőtt, amikor a Homo sapiens először tanult meg bonyolult információt átadni, és ez emelte ki az állatvilágból, ezt tette lehetővé fegyverek megalkotásával, eszközök megalkotására. Hát nincs olyan állat, ami el tudja magyarázni a másiknak, hogy kell kőbaltát csinálni. Tehát ehhez információt kellett tudni átadni. A második volt az információ tárolása, amikor a tudás kumulatívvá vált. Amikor az előző nemzedékek tudása az fölhalmozódott és elérhetővé vált a következő nemzedékekre. Így született meg a civilizáció, ami megint egy ugrásszerű változást jelentett az emberiség fejlődésében. És a harmadik van most, amikor az óriási, a felhalmozott óriási információtömeghez hozzáférünk, és ezt feldolgozni tudjuk. És hogy ez milyen változásokat hoz, arról még fogalmunk sincs. De van olyan, tehát a mesterséges intelligencia az egyik. De például van olyan, amitől én személy szerint sokkal jobban félek. Hogy az emberi génben lévő információ feldolgozása, tehát hogy az emberi DNS-ben milyen részek miért felelnek, és mi mit tud kódolni bennünk. Hát ha ebbe belenyúlunk, én akkor szoktam idézni Madácsot, aki az ipari forradalmak idejében mondta ezt az ember tragédiájában, amikor Lucifer az úrnak mondja, hogy miért olyan büszke az alkotására, és akkor valami ilyesmit mond, mert ha az ember ezt egyszer ellesi, vegykonyhájában maga is megteszi, és akkor gyújtsz késő haragra, majd ha elrontja a főzetet. De mit vártál egy műkedvelőtől? Most itt tartunk. Miért fogtál bele a másik lábba? Az ugye előbb volt, mint az institút, az ingatlan. Hát az ingatlan is tulajdonképpen mind a három. Tehát a Graphisoft is, meg a ingatlanfejlesztés is, és az egyetem is, vagy felsőoktatási vállalkozás is arról szól, hogy a tehetségeket itthon szeretnénk tartani. Ez az ingatlan vállalkozás is azért született, hogy a tehetségek itthon maradjanak. Tehát nekünk nagyon könnyű volt a tehetségeket megszerezni 90 előtt, mert nem volt igazi konkurencia. Tehát a nagy eltespett állami cégek azok nem voltak vonzók a tehetségek számára, tehát könnyű volt megteremteni. És akkor kimenni nyugatra még nem tudtak, az igazi szilíciumvölgybe elmenni nem tudtak még. 90-től el lehetett menni. És akkor kellett egy olyan környezetet teremteni, amiről elhiszik, hogy nem érdemes kimenni Amerikába, mert itt is megvan az a környezet. Tehát a Graphisoft Park az egy mikroszilíciumvölgy azzal a céllal, hogy a tehetségek úgy érezzék, hogy itt se rosszabb, mint ott. Hú, de gyönyörű, köszönöm szépen. Jaj, de guszta. 2019 a kávé éve Rosensteinéknél. Van róla egy csomó információnk. Majd elolvasom utána. Gábor, én nagyon sok mindent élveztem ebben a ma délutánban. Nagyon finom ebéden kívül természetesen azt, hogy végre ilyen hosszan, életemben először ilyen hosszan beszélgethettem veled, és hogyha én szeretnék még ilyet csinálni, ki az, aki szerinted ugyanolyan hatást gyakorolna rám és a nézőkre, és ugyanolyan inspiráló üzenetet tudna átadni azoknak, akik erre éhesek, és van rá fülük? Hát remélem lesz ilyen. Köszönöm szépen. Én is. Business menü Bombera Krisztinával, a Menedzser Szövetség és a Volkswagen támogatásával a Dining Guide által ajánlott éttermekben.